Van egy másik fájdalmas terület, méghozzá a halántéki migrénes fejfájás. Nagyon sok ember küzd ezzel a problémával. Ugye? Hát nézzünk rá. De először ebben a szóban van egy hamisság. Fejfájás. Következő. Tegyük a kezünket ide a halántékunkra. Ha itt fáj a fejünk, jó? Szorítsuk meg a fogazatunkat. Érzitek, hogy lüktet ott egy izom? Illetve egy izompár? Az nem más, mint a legerősebb rágóizom, hiszen működtetitek, amikor összezárjátok a fogazatotokat. Tehát, ha itt fáj, akkor nektek nem a fejetek fáj, hanem rágóizom fájdalmatok van, jó? Na, tehát meghatározás. És mondok nektek valamit. Ha itt fáj, akkor ezt könnyedén el tudjátok állítani, meg tudjátok szüntetni. És mondok még egy érdekességet. Mindannyian tudtátok, hogy hogyan használtátok, csak leszoktattak róla. Érdekes, nem? Amikor a ceruzát rágtátok, vagy a körmöteket rágtátok itt középét, meg vannak emberek, akik direkt nem is rágják le a körmüket, de ide betesznek valamit. Ja? Ismerős? De a kisfiadat? Vagy, majd mindjárt elmondom még mindent, de nézzük meg, hogy hogyan is van ez. Tegyétek az egyik kezetek ujjait ide, megint, ahol lüktetett ez az izom. Szorítsátok, működik, ugye? Jó. A másik kezetek kis ujját pedig tegyétek ide középre, szimbolizálva ezt a ceruzát, és harapjatok rá a kihújatokra. Működik ez az izom? Nem működik. Bravo! Mindenki jól működik. Ez azt jelenti, ha valamit középre teszek, kikapcsoltam a legerősebb rágóizmot. Így oké? Hiába szorítok rá, nem működik. Tehát úgy tudjátok a rágóizom fájdalmat elmulasztani, ha bevesztek egy ceruzát így a szájatokba, de nagyon pontosan középre teszitek, puha legyen, fából legyen, tehát puha fa, hogy a fogatok ne sérüljen, és csak lazán elkezdetek rajta kocogtatni. Körülbelül 4 perc, jó? Ugyanis lelazul ez az izomzat.